egyszer így elkezded elengedni, hogy jó, akkor én most nem tudom úgy elengedni magam, és ezt így levetkőzöd, elengeded magad, és onnantól kezdve ugyanúgy megcsinálsz minden hülyeséget. Elindult a nyár és beindult a fesztivál szezon, a bulik miatt pedig egyre nő az alkoholfogyasztás. Ráadásul a WHO szerint világelsők vagyunk az alkoholbetegek lakosság arányú számát illetően. A Magyarországon élőknek ugyanis közel a negyede alkoholista. Márk már évek óta nem iszik alkoholt, mi pedig arról beszélgettünk vele, hogy miért döntött így, és milyen érzés józanul punk bulikba járni. Egy mateteát szeretnék, légy szíves. Vodkát? Mateteát. Mateteát? Vodkás mateteát? Nem kérek, köszi szépen. Általában az a fajta ivó voltam, aki mindig túltolta a dolgokat. No, valahogy nem éreztem sose a határaimat. Igazából valahogy így mindig így érlelődött bennem utána, hogy hát ez amúgy nem olyan jó, meg igazából ezt most józan is ugyanúgy megcsináltam volna, és tökre nem lenne arra szükségem, hogy én most megígyam hozzá azt a t-shirt, vagy nem tudom hány feles. A legjobb barátomnak volt még kérése, hogy de még szilveszterkor még egy utolsót kocincsunk, úgyhogy a 2014-es új évet kezdtem úgy, hogy akkor az belevágtam ebbe az egész dologba. Mi a pálya? Szia, Gabi! Szia! Sziasztok! Nagyon oké. Nyomjátok! Az elején azért még úgy hirtelen úgy fura, hogy jó, a többiek már elkezdenek alapozni, ők már úgy elkezdenek becsicsenteni, berúgni, indul az este, és akkor én még csak viszogatom mondjuk a kis kólámat, vagy limonádémat. Ezt már ide hallom, hogy életveszély lesz, ágó-vágó. Kinyitjuk a pofonzsákot. Tudom, még most már. A hardcore punk, metal közeg, ebbe elég elfogadott, meg eléggé sokan zenekari szinten is hangoztatják ezeket a dolgokat, nagyon-nagyon szembe kerülsz ezzel, hogy tök sokan nem isznak. Vi blandar med Sveriges straight edge metal band. Volt egy zenekar, a Minor Threat, és ő tőlük indult igazából ez az egész dolog, maga ez a straight edge elnevezés is tőlük indult el, hogy nem iszunk, nem élünk kicsapongó életet, nem dohányzunk, nem drogozunk, nem fogyasztunk olyan önmagunkra káros dolgokat. Alkoholfogyasztásról még nem tudtam lebeszélni senkit, vegánsággal kapcsolatban már tudtam meggyőzni embert. Szerintem sokkal jobb az, hogyha inkább beszélünk erről a dologról, elmondjuk azt, hogy én miért élek így. Aki ezt kibírja, amúgy az minős szempontból még. De igazából mivel csinálod, azt nem kibírod. Pont ez az, hogy igen, hogy így ez valahogy így tökre nem kibírás, tehát így... Nem egy kihívás. Egy időintervallumot ki kell bírni azért. Nem, mert amúgy, hogyha egyszer tényleg így megvan az átkattanás a fejedbe, akkor onnantól kezdve nem lesz benne se kihívás vagy kibírás. Sokkal jobban meg lehet fogni az embereket, mint hogyha erőszakosan rátukmálnám valakire, hogy fúj, te miért iszol, fúj, miért cigizel, bele se gondolsz, hogy mi lesz veled 40 év múlva. Szia! Szeretnék 2 almafröccsöt, 2 alma, 3 szóda arányban mind a 2-t, légy szíves. Köszönjük szépen! Egészségedre! Egi. Pont azért éreztem megbánást régen, mert akkor mindenféle akár rossz hülyeséget is megcsináltam, amit ma már tiszta fejjel nem feltétlen csinálok, meg inkább 2-3-szor át tudok gondolni dolgokat, mielőtt cselekszem. Baszta kurva! Azt! Hú! Gyere rá!
Igazából akkor jön a legjobban, mondjuk, akár egy párkapcsolatban, hogy ugyanúgy el tud menni a párom külön bulizni, ilyenek, este fölhívjon, el tudok menni, érte kocsival, haza tudom őket is vinni a barátnőivel együtt. Az emberek örülnek is neki, hogy így van mindig egy olyan ember, akire tudnak számítani, akár párkapcsolatban, akár baráti szinten is. Nem érzem azt, hogy én ebből most valamit kihagynék az életben, hogy megkóstolok akár egy különleges bort, egy olyan sört. Sose bántam meg ezt a döntést, mert szerintem életem egyik legjobb döntése volt, és nagyon meghatározó az életem minden terén.